Még nyílnak a völgyben a kerti virágok, még zöldel a nyárfa az ablak előtt. De látod a mottan a téli világot, már ott akará el a bércitetőt. Még ifjú szívemben a lángsugarú nyárs, még benne vérét az egész kikelet. De íme sötét hajam őszbe vegyül már, a téldere már megüti fejemet. Elhull a virág, eliramlik az élet, ülj itt sem ülj az ölembe ideg. Ki most fejedet keblemre te védd le, holnap nem omolsz a sírom fölibe. Ó, mondd, ha előbb halok el tetemimre, könnyezve borítasz a szemföldelet, s rábírhat te majdan egy ifjú szerelmet, elhagyod érte az én nevemet. Eldobott egykor az özvegyi fátyol, fejfámra sötét lobogóul akaszt. Én feljövök érte a síri világból, az ég közepén, s oda leviszem azt. Letörleni vélek könnyűimet, érted ki könnyedén elfeledít hívedet, s e szívsebeid bekötözni ki téged, még akkor is ott is örökre szeret.